megszomorítottak, sőt a megalázottak, és szép ruhába bújtott beszél. Hasamról a síndarabon, az a gyenge ritmus a szívem alatt, megrázom a gyufát, feljön a nap. Van legyen is fél, sok szép hajott nálam, mutassa meg ennyivel. Hogyan érzed magad az éneklésen? Nagyon jól. Régóta figyeltem, hogy lesz ez a rendezvény, aztán igazából egy haverommal még készültünk is, hogy gitározni is fogunk, de ő közben kiment Angliába, aztán mostanában amúgy is eleget gitároztam, de vártam nagyon. Hogyan ismerted meg a Kispár és a Bolt? Mi az első élményed velük kapcsolatban? Úgy még az év pluszon hallottam, vagy láttam a Ágyasztal TV-nek a klipjét, talán ez volt az első szám, aztán így másolt kazettán. A másolt korszakban pedig nem is értettük a szöveget, voltak ilyen áthallások, másképp értelmeztük, mint ahogy eredetileg elhangzott, voltak ebből később poénok. Például? Szóval, hát talán a Ül-albumon van egy Dal Teázásod című szám, amiben van egy ilyen, hogy nincs szükséged másra, csak a kezedben a dáma párra. Ezt mi úgy értettük, hogy a kezedben madár a pár. És ez gyönyörű, nagyon tetszett. Legutolsó jó és meghatározó koncertélményem az a búcsú koncert természetesen. És milyen az élet Kispár nélkül? Itt most nem akarom a kis csillagot fikázni, hogy úgy mondjam, de az már nem ugyanaz. Magunkra azt, hogy de szép nap, nem süt a nap, de az egy van, minden az évi hotel szobában. Szeretnéd, ha újra összeállnának, vagy meg nem lenne a régi? Nem biztos, hogy ugyanaz lenne, úgyhogy nem vagyok benne biztos, hogy ez kellene. Sőt, félnék attól, hogy nem tetszene. Azt ütött vágod, olyan sötét, amiben az élők kezét. Hát igazából tökre örülök, hogy ennyire jöttek. Ahhoz képest, amire, hát nem tudom, úgy szerintem 100 000-en voltunk, vagy 200-an úgy, hát úszva, mint a folyó, ugye, hogy váltogattuk egymást, és úgy voltunk azért sokan. Én örülök, hogy ennyi ember eljött. Neked melyik a kedvenc Kispár számod? Szóval te kérdezted, és nem tudok rá válaszolni mindig, mert nagyon sok van. Hát, ugyanúgy maradok a Extra Light, egy kicsit lassú, vagy a Beautiful az is lassú, de hát vannak gyorsabb számok, az etetés, szőkítetnő, bár az nagyon elcsépelt, állítólag, bár barlangba dobolok, az nagyon jó, nem is tudom, keringő. Hát most is megy egy jó, holnap csillagát a fejlődésen. És esetleg hallottál valami visszajelzést a zenekartól, az énekléssel kapcsolatban? Nem hallottam visszajelzést, hát annyi, hogy a lecsőjék mondták, hogy lehetünk kijönnek, de ez még márciusban volt, amikor elkezdtem csinálni. És akkor még ugye nem tudott senki róla, csak kb. A zenekar, meg én, meg így pár ember, és aztán hát ugye nem tudtak kijönni, mert F-ról jönnek haza, meg így pihengetnek, aztán most mennek, nem tudom, hogy hol mennek. Nem tudom. De ja, hallottak róla. Állítólag pár zenekar is hallott még róla. Most tudnátok egy csaj, lányzó szólt nekik. Nem tudom kiknek, csak így mondta, hogy Tereszti, de amúgy nem látok itt senkit, aki így kijött. De így jó volt szerintem ahhoz, amit vártam, jobb lett. Lényeg, hogy jól alakult. Jól alakult, és jól éreztem magamat, ezt nem mindenki. Mindjárt megkérdezem azért.